Péter indul. Na, gyerekek, mondom mi van, ugye, hát lenne ilyen összefoglaló, az faszal lenne. Szóval az van, hogy most ugye vissza kell mennünk a játék kezdő. Azt hiszem teljesen a kezdőpontjára. Minden esetre messzire kell mennem. De nagyon hangos vagy. Szóval, nem tudnak minket teleportálni. Járművünk az, nem is tudom, hogy van-e. Szerintem nincs. Ott van egy... itt lehet talán járműt vételezni? Vagy itt 2 ilyen pihenő van? Sam, it's Hartman. Be advised that chiral density in regions predisposed to strandings has increased dramatically. No doubt the beach is to blame. BTs drawn into our world under these circumstances may be affected in... Szóval az a lényeg, hogy megnőtt a királis probléma. Nagy hatótávolságú motor kéne nekem. Hát, gyerekek, nagy hatótávolságot teherautó van maximum. Menjünk azzal. Bajok lesznek amúgy. Mindenkinek. Mindenkinek mondom, gyerekek, kőkeményen olvassátok a sztorit, mert most van még a gameből, de most izgalmas lesz. Most innentől olyan lesz, mint hogy a filmet néznétek. A visszautam az húzós lesz, de figyeljetek. Megpróbálom ezt egy autóval, jó? A motor necces. Na mindegy, megpróbáljuk. Ahogy lehet, lesznek könnyű részek, lesz, ahol nagyon gyorsan fogunk menni. Utak kész vannak nagyjából, szóval nem lesz gáz annyira. Itt lesz gáz, mutatom is nektek. Az első gázos szakasz, az tulajdonképpen... Figyelj már, itt nekem mutatnak egy ilyen utat. Ez nem rossz, de egyébként... Tehát, ahova nekünk el kéne jutnunk, az a nem a Paleontól... Baszk, úristen. Hát ide kéne eljussunk. Tavi Gócvárosba, hogy aztán visszamenjünk a játék legelejére. A hegyi Gócvárosba kéne eljussunk. Tehát az lenne a mindennek a kulcsa, a hegyi Gócváros. Viszont most brutális lesz az ellenség. Szóval igen, ez mindenképpen... Hát ez... meglátjátok. Elvileg a játék szempontjából ide fogunk eljutni, ide kell elmennünk, és akkor nekem itt már van egy ilyen, hát hogy mondjam, ezen át tudok suhanni. Utána el kell mennünk ebbe az irányba, ide mondjuk, innen én pedig már végig tudom magamat lövöldözni elvileg. Aha, hát Tóvárosig, az hol van? Robotikus, hegyi Gócváros, Tóváros, Gócváros, basszeg. Hartman laborjáig el tudnék menni, onnan meg itt lemenni nem olyan, ezt nem tudom, hogy ezt hogy a francot fogom megcsinálni. Menjünk. De itt is van egy ilyen cucc. Ez amúgy nekem jó lehet. Gyerekek, figyelj, várjunk csak. Lehet, hogy még gyorsabban visszajutunk. Na jó. Nem érünk el odáig. Jó, akkor ez nem opció, marad a kocsi. Viszont akkor megnézem még egyszer a térképet, hogy oda megyünk-e egyenesen, ahova mennünk kell. Mindegy, vicces lesz. A leggyorsabb... Aha, oda a következő. Odáig nem tudott ellőni. Átha. De miért nem tudod oda elmenni? Ez hihetetlen. Hát ez érdekes lesz. Akkor viszont tényleg át kell gondolni, mert vagy erre a paleontológusnak kéne lenni az úti célunknak, hát akkor próbáljunk meg arra menni. Ott egy út fölfelé.
Irány előre. De hogy ezt még nem tudom használni. Ezt szerintem még mindig nem tudnám használni. Ez is nem tudom hova lő. Végünk van. Az elejét túl kell éljük valahogy. Vagy föl kell itt menni. Jó, ez megvan. Állj meg. Nem tudom elmagyarázni nektek, skacok, de hiába nyomom a tolatást, nagyon lassan kezdi, és amikor így befordul, de nem kanyarodik, mint most, azt ilyen, szar. Nagyon szar irányítani. Azért próbálok lassan, de ha nyomok egy nitrót, és elengedem, ő még mindig egy csomószor nitrózik tovább. Tehát, hogy ilyen idióta mód van megoldva. Tehát nem én akarok balfaszkodni, hanem most nem áll meg. Hiába nyomom a féket, nem áll meg. Úgy értsétek, hogy sajnos ez ilyen. Hogy csúszik le, meg minden, úgyhogy ja. Ja, kaptok tőlem egy kis hangerőt amúgy, mert bocsánat, de lehet húzva. Jó. Ez már így jó, ha megy. Elmúlt az eső. Nem... Hát lehet, hogy direkt van ilyenre csinálva a kocsi, hogy megnehezítse a dolgot. Mennyire vagyunk messze vajon? A félúton. Onnantól vannak kötélpályáink elvileg, hogyha engedi a játék, majd meg ki fog derülni. Az meg, ez borzalom. Hogy tegyem már irányba? Nem, egyszerűen nem megy. Azt nem tudok vele. Na most. Szervusz, Csumpi. Nem lenne jobb gyalog. Nem, hidd el nekem, hogy nem lenne jobb gyalog, az a baj. Ezeken, ahol most átmegyek, most kocsival, meg itt lejövök, gyalog már 3-szor pofára estem volna, meg szenvednék, tönkre menne mindenem, mert ugye alapból a hóesés folyamatosan bassza szét a cuccaimat. Nem jó itt a hóba gyalog. Lehet menni gyalog, ha eljutunk oda, hogy már lehessen menni, de még nem. Mindjárt ott vagyunk amúgy, most már tényleg közel van. Mert hogy én is azt mondom, hogy mindjárt gyalogra váltunk. Tessék. Az egy egyszerűbb volt. Kérdés, hogy ez működik-e? Vagy még ez sem akar működni? Mert én úgy gondolom, ennek kéne. Így van. Ha így a gyors. Így már jó.
Csumpi. Vannak ilyenek. Na itt egyébként visszaköszön ez, amit kiépítettünk igazából, ez most itt jön ki, hogy ez egy jó döntés volt. Nem tudom, nem is érdekel egyébként játszani, hogy őszinte legyek. Minél előbb érjünk vissza, az a cél. Azt nem értem, hogy nem fárad el a keze. És mire egy nagyítóval megyünk a lézersíkon, de minden más másodlagos. Egyet tudok, megjöttünk a Dokihoz, nem Dokihoz, Hartmanhez, és innentől, ha minden jól sejtek, megint nincsen jármű. De a motor az működőképes. Aha, akkor van. Fasza. Gyerünk, gyerünk, gyerünk. Ja, bilincsemmel megyek? Annál jobb. De olyan volt, mint egy nagyító. Na, figyeljetek, érkezünk. Csücs fel. Nem tudom, hogy alakul ügyileg. Nem egy. Sam, do you copy? I've been looking into Clifford Unger and wanted to share my Nézzük a thoughts. gondolatait. To recap, Unger was a U.S. Special Forces operative whose retirement roughly coincided with the death Stranding. After he left the service, he somehow became involved in the early BB experiments. However, he died before they ended. Now, while the circumstances surrounding his death are not entirely clear, Aha. I'm beginning to suspect Ezek that arra gyakorlatilag, hogy ezeket a csatlatereket legalább részben a kitartó érzelmi végek tartják fent. Anger, resentment, regret. I'm pretty sure it's got something to do with the BB experiments. That much seems clear given his repeated attempts to steal Lou. Cliff seems to be driven by a compulsion to reclaim our BB, as if that will make him whole again. A compulsion so powerful that he was not only able to drag himself from the depths of hell, but bring a piece of that hell along with him. One thing's for sure, he's nothing like a BT. We need to know the whole story about his death and his connection to the BB experiments. Így van. I'll keep digging and let you know what I find, Sam. Oké, kösz az infót, haver. Na, tudod a térképet inkább, az most nekem sokkal-sokkal fontosabb. Hegyi gócváros kacok, elvileg itt így szépen át lehetne menni. Erre mondtátok nekem azt még a jó múltkor, Golya azt hiszem, hogy ő nem menne. Várj, amúgy az is jó arra, ja, hogy ő nem közlekedne. Itt már járművel. Dehogy nem, mutatom is. Semmink nincs amúgy, gyerekek. A BB rajtunk van legalább. Szerintem az az egy, ami igen. Teljesen csupaszon nyomjuk. A sarki fény. Jó. És egyébként itt van szembe velünk Gócváros, úgyhogy akár le is repülhetünk. Gócvárosba pedig van autó, és innentől pedig van utunk. Ha nem is végig van utunk, de... Amit látjátok egyébként, amit mondtam is többször, hogy nem fontos az út, hogy meglegyen. De erősen ajánlott. Tehát utak nélkül is ki lehet játszani a játékot. Lakosság száma 84.014 fő.
Innentől egyértelműen motorral megyünk, csak szeretnék egy olyan motort, ami normális akkumulátorral rendelkezik, bár elvileg itt fölmegyek. Azt nézem, hogy ebbe még azért kéne. Tehát fémem nincs, kerámiám nincs 3500, tehát azt nem tudom megcsinálni. Meg ez is amúgy olyan, ebbe meg amúgy én nem is értem, tehát itt valami van, online létre, itt valami van, amit én még nem találtam meg, az tuti. De nézzük, hogy mi van. Terminál aktiválása. A közös szekrényben van fegyverek rakomány igénylése. Szemben rakomány a közös szekrény, nem. Fémeket egy van. Azt nézzük már meg, hogy mi van itt. Kerámiából 332. Sejtelen, nem semmit nem tudok vele csinálni. Jó. Olyan szoba előtér, az nem érdekel engem, a garázs érdekel elsősorban. Garázs. Van-e olyan, hogy nagy hatótávolságú motor? A teherautó. Itt van a Pink Power, skacok. Nem azzal kéne visszamenjünk? Hát azért na. Nem? Itt hagyjuk a Pink Power-t, úgyhogy csinálunk egy felszerelést. Ha tudok csinálni, csinálunk egy motort. Méghozzá 3 kerekű, nagy hatótávolságú, 3 kerekű. Szerintem az lesz a mi trükkünk. Mert sportautót még mindig nem tudok csinálni. Amit nem tudom, hogy kell. Hajtásrobot nem kell, úgyhogy mehet. Jó. Szerintem... Én bízok benne, hogy nem kell. Nem kell semmi. Szerintetek el fogunk jutni nyugiba? Én szerintem igen. Az utak miatt gondolom úgy, hogy nem lesz gond. Bazd meg. Hát így lesz. Ha ilyeneket csinálok, akkor lesz. Jó, gyerünk. Hova mész? Hova? Le az útról. Itt fog elfogyni az út majd, és itt jön a kérdés, hogy abba az irányba menjek-e, vagy még előtte itt jobbra elforduljak-e. Szerintem itt szemben nem. Jobbra igen. Itt jobbra. Én eskü nem látom magamon a BB-t. Rajtam van az a BB. Ja, ott van. De amikor felülök a motorra, eltűnik. Hogy a fekete... Ja nem, a fekete miatt nem látom. Jó. Itt ne legyen ellenség. Jó irányba megyek? Igen. Boldog baba. Ott az út. Hát nem jött be. El kell ugratni. Jó, megvan. Ez az. Go. Szevasztok. Azt mondták, ez lesz az eddigi legnehezebb utam. Várjál, megint izé. Nem fogjuk elhinni, mit talált, várjál. BB kísérletekről van szó, a valódi céljukról. Hivatalos szerint a BB projekt titokban jó, állítólag azért, hogy a BB de... Aha. Any advancements that could be applied to the fields of chiral communications and beach research
were meant to be of purely secondary benefit. But it turns out, that's just the cover story. The truth is, Sam, BBs were originally conceived as catalysts for the operation of the chiral network. Hát a BB katalizátorok a királis hálózat működésére? Of not cities for that very reason. Every single one you've brought into the fold. It was probably Amelie herself who installed them as she moved west with the first expedition, carrying out her mother's grand plan, making sacrifice after sacrifice on the altar of progress. President Strand told the people what they wanted to hear and did what she thought had to be done. Ki volt a Also, köcsög? America could be whole again. But I'm starting to wonder if it didn't cost her her soul. The chiral network is our greatest creation, our proudest achievement, and our guiltiest sin. I don't know how to feel about it all. Ki volt a köcsög? Maybe if we knew more about Cliff and the BB experiments, we'd be better placed to judge. I'll be in touch. Jó. Elég gyorsan szedi az információkat a csávó amúgy. Hopp, itt a levágás, gyerekek, mutatom. Láttátok? Itt a lecsalás. A út balra megy, én meg jobbra. Ja, Zoli. Zoli, mennyire figyelted eddig ezt a játékot egyébként? Mert az feltűnő, hogy általában itt vagy. Azt tudom. Az, hogy meddig, azt nem. De az, hogy jössz, azt tudom. Nézzük már, milyen jó motor mozgásom van. Fordulj. Pedig semmi más dolgunk nincs, mint túlélni a autópályát. Tehát már ennél gyorsabban már nem tudok menni. Szerintem nem is lehet egyébként. Összes sebességgel megyünk. Innen pedig egy ballos. Már utunk 3/4-ét amúgy megtettem. Magyarán a fejből tudom, hogy merre kell menni. Konkrétan mindjárt ott vagyunk. Jó. Aha, nem, hát mondjuk lehet, hogy eleget játszottunk a játékkal, szerintem már lassan ti is. Játszintban nem lepődnék meg, hanem el tudnál tájékozódni. Most jön majd egy bal, jobb, aztán a felüljáró, és ott vagyunk. Hát is ilyen híd egyébként. Szervusz, Geri.
nézzük. Hey Sam, I see you're coming up on Lake Knot. Stay strong. We're all rooting for you to finish the job and come home safe. By the way, I've made more progress in Megint this haladt a certain nyomozással. investigation. It seems that Clifford Unger willingly put his own child in the care of the scientists conducting the BB Tehát Clifford saját experiments, gyerekét... but he did so Aha. completely unaware of their true intentions. This is pure speculation, but I think when Cliff found out about their plans, he attempted to reclaim custody. Akkor miért a After bébi? he failed, the BB remained in the program's care. In which case, he would have every reason to bear a grudge towards the president, the woman who allowed it all to happen. Don't you think? Így már érthető. But just because President Strand is dead, doesn't mean his hate died with her. És miért pont a mi No, I bébénket think akarja? he redirected it towards Bridges, towards you and Amelie and anyone close to the director. And now that hate is driving him to set in motion the last stranding, to bring an end to the world as we know it. Why else would Cliff hold Amelie hostage on the beach? He must know that she's an EE. There's no time to lose. You have to save her and the director. Though I still don't understand how he managed to travel to her beach in the first place. There must be more to their relationship. I'll see what I can find. Jó. Jönnek az infók. Ó, azt látjátok ott velem szembe? Az egy tornádó. Hát robot. 70%-ban. Got a moment, Sam? It's about the director. So there's no way he could have made the jump to Amelie's beach if they didn't share a strong personal connection, right? Amelie... Well, I looked, and I couldn't see one. The network should have contained something, anything, but there was nothing whatsoever. His entire life prior to his tenure with Bridges has been redacted. His name, his past, everything. There's no telling who he was. Which led me to consider another possibility. What if it isn't the director and Amelie who have a connection, but the director and Clifford Unger? And De ezt what majd if that megtudjuk. connection is what facilitated the director's jump to Amelie's beach? If it's those two who have a personal history, then it might explain why Cliff is holding the director hostage as well. But even if that were the case, it doesn't answer the bigger question. How the hell did the two of them end up on Amelie's beach? Sam, Hartman here. There's something else I'd like you to consider. A guess, albeit an educated one, concerning Cliff's objective. Somehow, with the aid of the chiral network, our individual beaches have begun to coalesce, resulting in the formation of a single massive seam. Should this process continue, there is a risk that BTs will flood across into our world, bringing about a death stranding on a heretofore unprecedented scale. Now, Clifford Unger's battlefields and my own beach appear to be unaffected by this phenomenon, existing entirely in isolation. They do not and have never intersected with others. De miért? What if there were another class of beach, one that exists on a higher plane, that was responsible for setting this process in motion? And what if the beach in question were none other than Amelie's? Cliff may have summoned the director, but I believe his true aim was to seize control of Amelie's beach, to exploit its power over every other beach, and trigger the last stranding. It's the only rational explanation for Cliff's actions, which is why you have to stop him. If Hartman's right, then we're in serious trouble. Using the chiral network in Amelie's beach to trigger the last stranding? That's why Higgs went after Amelie, wasn't it? If it was Cliff who put him up to it. Yeah, it all fits. With the last stranding, he'll finally have his revenge against the world that stole his life and his Miért child. akarná az egész világot? You've got to stop him, Sam. You've got to make the jump to Amelie's beach as soon as possible. Get in and get her back. It's our only hope.
If you can't, then we're all doomed. Jó, megyünk. Hát Geri, gondoltam, hogy ezt nem írod le, de köszönjük. Én tudom, mennyi van. Na figyeljetek! Remélem Dev is nagyon figyel. Mindenképp érdekel a véleményem, mi lesz. Mit fog majd mondani. De meghalt végül. De most meghal? Vagy most ez már mindjárt kiderül? Nem. Ott még nem. Hand it over. Shoot him, John. Shoot him! I gave you an order. Shoot him! Lelőtték a faszit. Te kilőtte le? Maszkos faszi? És kiutasította. Jó, derítsük csak ki. Hát. Akkor még egy kör a csávóval. Hidegháború? Ez a vietnámi háború lesz, nem? Clifford Unger. Jó. Az. Vértasak. Oké. Lőfegyverem továbbra sincs. Nem hoztam magammal.
az probléma lesz. Gyerekek, ne lőjetek már le. Szerintem ez Vietnám. Ez abszolút Vietnám. Nem kapok fegyvert, abból baj lesz. PV ellenes pisztoly. Nem a legjobb, de legalább egy van. Azok de ellőnek, vágod? Nem látok semmit. A vértasak az oké. Odó, odó. Ajaj. Jó, mellé ment. Na futás itt át. Ilyen sokat kell menni előre. Jó. Szervusztok, sziasztok mindenkinek! Szervusz, benne gyerek! Ha így úgysatok meg egy cigit. Igen, hasonlóan vélekedek én is. Nem túl jó szerintem. Én megvettem, de... Nem baj. Jó, gépkarabé.
Társ. Gránát. Van itt ilyen páncélozás. Milyen messze van? Na ezt a páncélozást, ezt nézzük már meg. Elhasznált vértasak lerak, nem kell. Jó. Páncélozás. Legyen, az annyira jó, nézzük meg. Mik azok a narancssárga cuccok, amik ott így fények jönnek le? Ereszkednek az ejtőernyősök? Erre fölment volna? Menjünk föl. Hol vannak a katonái? Jó. Álljál kell másik stukker. Álljunk már meg, bazzeg, egy lövés leszek. Nem jó. Na, futás. Jó. Itt arra kell figyelnem, hogy merre mutatja
A BB, hogy merre van. Hát ezen én nem mennék át. Vissza föl. I'm sorry. Hol vannak? Jó, arra. Ez most necces volt. Van még itt ilyen páncélozás. Jó, azt nézzük meg. Rakomány. Lerak. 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 Gépkarabély. Lerak. Van még egy olyanom, hogy páncél. Mert fel vagyok ilyen tankosítva. Mehetünk. I need you. Over here! Enemy sighted! Meg vagyunk? Ja. Elvileg igen. Győzd le Cliffet. Na nézzük. Mit sikerül megtudni? Baby, we're getting out of here. I promise. Give me back my baby. Are you Nem. covered, Hunger? Who are you? Are you
the father. They told me your name was Sam Porter. But you were Sam Bridges. My bridge to the future. Sam, you bring people together. You're their bridge to the future. Come on, Sam. Stand up. Take BB and get out of this place. There's nothing I can do for your wife. I'm sorry. If she orders me to do something, I have to do it. I have to. But I served under you first. And your family doesn't deserve this. Any of this. Why are you helping me? If they catch you. Because you saved my life, sir. Again and again. When the brass sent us into the jaws of hell, it was you that brought us home. Na? Első fejezet, pipa. Megint videó. Videó hátán videó. Sam, are you okay? I reviewed your logs. It looks like you were caught in a supercell and emerged an instant later on the other side of Ground Zero. Not far from Port Knot City. How'd I wind up here then? Remember Victor? He found you lying unconscious by the harbor and brought you inside. I think Cliff might be Lou's father. He said, give me back my BB. Impossible. Cliff was born... He gave me this. Maybe he's trying to tell us something. Something about the BBs, maybe. About how they were made.
didn't feel like he was trying to hurt us. It felt like he just wanted to talk. But you said you saw him holding the director captive on the beach. Yeah, they must have some history we don't know about. Them and Bridget. Funny you should say that. I've got something you should see. Found it in the archives while I was digging around. It's a pre-recorded message from the director labeled, "If I don't come back." All right. This message is insurance, in case something happens to me. For Bridget's eyes only. And I sure as hell hope that's who's watching. I got a little present from Emily. Said she'd take me to the beach if I wanted. But I'd need this doll to show me the way. It's a trap. Has to be. But I've decided to play along. You've all been playing along too, haven't you? You know this mask hides more than just my face. Well, Emily's a blank slate too. No past, no record she ever existed. She's a ghost. And the thing about ghosts, I never met Emily in person. Have you? Ever seen her in the flesh, shook her hand, touched her? The original team we sent was divided into two groups. Emily was with the first. Mama and Hartman were with the second. They had no direct contact with her. Yes. Amelie's group was wiped out in Edge Knot City. Everyone but her. Everyone who could say whether or not she exists. Bullshit. She's real. We've touched, all right? She and I both. Well, I've only ever interacted with her hologram. I'm telling you, I've met her. In person. Lots of times when I was little. Yes, but on the beach. Here's what the president had to say about her daughter. Emily was born on the beach. There her ka remained, though her ha came to this world. This division of body and soul forced her to spend most of her childhood in the hospital. But though her health was poor, her dooms numbers were off the charts. Her supernatural talents blossomed as she grew older and overcame her limitations. But by the time she was 20, she could travel to and from the beach, body and all. And that's where she started spending all of her time. Now, if you wanted to get in touch with Emily, it was via hologram or nothing. The president insisted on that. I swore an oath to the president and to America. As far as I was concerned, her word was law. So when she said Emily was her daughter and the best candidate to succeed her, I believed it. But when the archives were restored, I couldn't resist testing out my access privileges. And that's how I found out Bridget was diagnosed with uterine cancer in her 20s and couldn't have children. You see, doesn't add up, does it? There's no way Emily could be Bridget's biological daughter. So where'd she come from? Who is she? Is she even real? How can we be sure that Emily is an extinction entity when we don't even know if Emily is Emily? Hell, for all I know, the EE theory might be bullshit. But if it's not, if she's the cause of the death stranding, then I have to accept her invitation. I've loaded my gun with hermetic rounds. Sam's blood.
connects my gun to her, to me, to him, all of us. Which means I should be able to take it with me to the beach. I'm gonna stop what she started by stopping her. One last confession. I'm just a man. No powers, nothing special. Don't have dooms, I can't repatriate like Sam either. Don't know the first thing about dying, I had never tried it. Yeah. I've been to hell. Every single battlefield was hell. But no matter how terrible it got, I never died. Because all I ever did was run from death. Mondtam, hogy ő nem köcsög. Well, I gotta go. She's calling for me. Bridges, don't let me down. Mondtam. Ő nem köcsög. Naskacok. After he recorded this, the director jumped to the beach. Or rather, Amelie summoned him there. He had a gun to Bridget when I saw him. Then Cliff showed up, took him away. I thought he went to the beach to confront Amelie. Yeah, she was there too. She was the one who got me out. It's so obvious to me now. I can't believe I didn't see it sooner. It was Amelie who... Hopp, áram, kuga. What happened? The chiral network dropped out. According to Lakna, it won't be long before it's completely unusable. So all our hard work was for nothing. Let me finish what I was saying, Sam. I'll tell him. Fragile. You look like shit. You should be resting. I know. I need to tell you something. I had a little chat with Higgs back on the beach. Didn't take much to make him talk. You say why he betrayed you? He said it was part of her plan. What? She was their leader. The terrorist void-outs, the whole extinction agenda, Amelie was behind it all. Like hell she was. I know you don't want to believe it, but it lines up with what Die Hard Man said. Higgs turned on me after he met Amelie. At first, he was looking to expand his territory, and I had a power he could use. At least, that's how he ended up working with me. He was no terrorist. He just wanted to reach more people. But then she shows up with abilities that put mine to shame. Hell, she could even control BTs. So Higgs decides to go with her. And that's when she turned him into her agent of extinction. Amelie gave Higgs his power. Yep, she made him her homo demons. What about Bridget? You care to tell me what she was doing on the beach? You got an answer for that too? I know it's a lot to swallow. But Higgs said himself that Amelie is an extinction entity. I looked inside his pod, and there was no BB in there. Take a good look at what was. It's the same doll Die Hard Man had. This is their bridge baby. There's this idea that the terrorists brought back BB tech and Bridges was just following suit. It's garbage. Their methods and yours are completely different. Your BB links you to the world of the dead. Their doll links them to Amelie and her beach. You know who else had dolls like this? Cliff. He was carrying them on the battlefields. Cliff, Higgs, the director. All three of them were drawn in and controlled by this extinction entity. And who is this EE really? Is it Bridget? Is it Amelie? All I can say is that the answers are on the beach. What she wants and why. If we get to the bottom of that, then maybe we can still avert the last stranding. You've got to find her, Sam. Whoever she really is.
She's waiting for you on the beach. Hurry back east. Írtál neki? Gyerekek, Évi meg itt elmegy játszani. Na, 5 perc szünet. Úgyhogy innen folytatjuk. Remélem tetszik a mozi. Most már őszinte leszek, nem vagyok benne biztos, hogy ma még a végére érünk, de haladjunk. Felvételt megállítom, úgyhogy írjatok, hogy hagytunk-e. Megvárjuk még a feliratot azért. Jó, most állítom meg.